250 fő ennyi embert tud egyszerre fogadni a wellness központ, mely már nyereséges, így nincs szükség külső források bevonására a működtetéshez. A komplexum megnyitására tavaly került sor a megyei önkormányzat támogatásának köszönhetően, mondta el Albert Tibor, Tusnádi elöljáró. Az, hogy mi jövedelmezőt tudtunk lenni, az az épületnek a magának az adottsága is hozzájárul, hisz itt a környéken nem igen található termálvíz, és mi erre vártunk, ezt akartuk kihasználni ennek a hatását, és természetesen emellett nem elég, hogy egy fürdőben legyen egy termálmedence, hanem több szórakozási lehetőség is van. Borbély Csaba megye elnök úgy látja, a fürdő megnyitása azt is üzeni, hogy a nagyok harcában egy aránylag kis önkormányzat is képes komoly eredményeket felmutatni, mind munkahelyteremtésben, mind a térség gazdaságfejlesztésében. Ha a helyi lakosság hisz benne, akkor ott általában az elképzelések mindig megvalósulnak is. Itt azt kell lássuk az elmúlt egy év beszámolóját hallgatva, hogy nem csak sikeresen létrejött ez a központ, wellness gyógyfürdő központ, hanem igazából nyereséges is, tehát amellett, hogy helyi emberek működtetik, amellett a városnak jövedelmet hoz, nekünk pedig Hargita megyének, Székelyföldnek pedig jó hírnevet. Az élményközpontban különböző méretű és hőfokú gyógyvizes medencék állnak a kikapcsolódni vágyók rendelkezésére, ezek 26 és 37 fokos vízzel vannak feltöltve. Szaunázni, gőzfürdőzni is van lehetőség, de sószoba és relaxációs terem is helyet kapott a pihenési lehetőségek között. Az épületben nincs szállás lehetőség, ezt a környező panziók kínálják az ide látogatóknak. A Tusnád Fürdői Wellness Központot 2009-ben kezdték el építeni, megnyitóját 2012 nyarára tervezték, végül hosszas húzavona után tavaly nyílt meg.